Hey, sziasztok! Ez itt a Finnyelv magyarul. Tervetuloa Suomea unkariksi. A témánk a partitívus, illetve egy rövid bevezetés a finn partitívusi eset használatába. Nézzünk néhány példát. Keittiössä ei ole ketään. A konyhában nincs senki. Keittiössä, a konyhában, ei ole, nincs, ketään, senki. Nolla henkilöä, nulla személy. Kuvassa ei ole ihmisiä. A képen nincsenek emberek. Kuvassa, a képen, ugye a filmben nincsenek névelők, erről már beszéltünk, vagy emlékeztek. Ei ole, az ei ole itt a nincseneknek felel meg, hiszen a magyar mondatban a magyar alanyhoz egyeztetünk. Kuvassa ei ole ihmisiä. A képen nincsenek emberek. Ihminen, ember. Ihmiset, emberek. Mi ez az ihmisiä? És mi az a henkilöä? Partitívinek hívják finnül, magyarra részleges esetnek lehet fordítani, vagy részelő esetnek, részes esetnek is szokták. A végződése a, e, ta, te, vagy ta, te. Az ihmisiä többes partitívus, az i, az a többes számot jelzi itt, a henkilöä, az pedig egyes partitívus. De mi is az a partitívus? A magyarban ilyen eset nincs. Ezért, hogy jobban megértsük a finnek mikor használnak partitívust, hasonlítsuk össze a tárgy esettel, nagyon sokszor ugyanis a tárgy eset helyett használnak partitívust. Tehát a partitívus mondhatjuk, hogy bizonyos esetekben a részleges tárgynak az esete, de nem csak tárgyeset, lehet alanyeset is. Amikor a tárgy nem teljes egész, vagy nem fontos, hogy a tárgy teljes egészére irányul-e a cselekvés, akkor a finnben partitívust használnak, illetve amikor a tárgy valamilyen megszámlálhatatlan vagy végtelen elemű halmaz része, például idő, pénz, munka, hiszen nem irányulhat ennek a teljes egészére a cselekvés. Nézzünk konkrét példát. Syön omenan, vagy syön omenaa. Megeszem az almát, syön omenan, vagy syön omenaa, almát eszem. Az a különbség, hogy a megeszem az almát mondatban, a teljes almát tervezem megenni, a syön omenaa mondatban viszont valószínűleg nem az alma teljes egészét. A magyarban tehát a tárgy határozottsága fontos, ugye az almát versus egy almát, vagy simán almát. Tudja a másik, akihez beszélek, vagy közölni akarom-e vele, hogy melyik harmadik személyű tárgyról beszélek? Az almát, ebben az esetben ő is pontosan tudja, hogy melyik almáról van szó. Talán arról, amelyik a kezemben van, de ugye pontosan tudja. Az almát eszem esetében viszont nem tudja pontosan, hogy melyik almát eszem meg, csak úgy a kategóriáról van szó. Tehát a magyarban ez a fontos, a határozottsága fontos. Ha tudja, hogy melyikről beszélek, akkor határozott tárgyas ragozást és határozott névelőt használok. Nézzünk még egy példát, csak magyarul. Könyvet olvasok, vagy olvasom a könyvet. Ugye ezek magyar kategóriák, tehát a finnben nem számít az, hogy a másik tudja-e, hogy pontosan melyik könyvet olvasom. Ott az a fontos, hogy végigolvasom-e az egész könyvet, vagy csak éppen olvasgatok. Tehát a finnben a tárgy részleges vagy egészleges volta a fontos. Megeszem-e az egész pizzát, vagy csak eszem belőle, és hagyok-e neked is? A magyarban hasonló dolgot tudunk kifejezni az igekötők segítségére. Eszem az ebédet, ez lesz a partitívi, vagy megeszem az ebédet, a teljes ebédet, az egészet, mindent. Ez lesz a finnben a tárgyeset. Akkuzatívi. Írom a leckét, vagy megírom a leckét. Írom a leckét, ez partitívi, megírom a leckét, ez akkuzatívi.
Nagyon fontos, ahogy már említettem, hogy nem csak a tárgy eset helyett használjuk a partitévit, más esetek helyett is, például alanyesetnek lehet a megfelelője, magyar alanyesetnek a megfelelője a finnben, de a legfontosabb talán, hogy számok után, ha az a szám nem egy, akkor singularis partitívust, vagyis egyes szám partitívust használunk. Nézzünk néhány példát. Juon vettä. Vizet iszom. Juon, iszom, vettä, vizet. Partitéviben veszi, víz, de a partitívus vettä. Juon, vettä. Még egy példa. Syön melonia. Dinnyét eszem. Syön melonia. Ugye egy egész dinnyét általában nem is tudunk megenni egyszerre, vagy nem ajánlott, csak valamennyit belőle. Syön melonia. Dinnyét eszem. Számok után pöydällä on puoli avokadoa. Pöydällä az asztalon van puoli, egy fél, nem avokado, hanem avokadoa. Egy fél avokádó. Még egy példa. 5 joutsenta uivat järvellä. 5 joutsenta hattyú partitívusban, uivat, úsznak, järvellä, a tavon. Uivat, többes számban úsznak. Tehát nagyon fontos, hogy a finnben a számnak megfelelő logikai alannyal egyeztetjük az állítmányt, tehát hiába a joutsenta az egyes számban van, mégis uivat az állítmány, többes számú az állítmány. A magyarban ugye a hattyú az egyes számban van, ezzel egyeztetjük az úszik egyes számú állítmányunkat. Nézzünk néhány klasszikus mesét. 12 tanssivaa prinsessaa. 12 tanssivaa, táncoló, prinsessaa, hercegnő. Tanssiva, prinsessa röviden, viszont a 12-es után, mivel ez egy szám, tanssiva, prinsessa. 12 tanssiva prinsessa. 12 táncoló hercegnő. Biztos ismeritek ti is ezt a mesét. És mi a következő? Hófehérke és a 7 törpe. Lumikki ja 7 kääpiötä. Lumikki, hófehérke, ja és 7 kääpiö, törpe, kääpiötä. Ugye, partitívi, mivel 7 után szerepel. Susi ja 7 pientä kiliä. A farkas, susi, ja és 7, megint 7, pieni kili, kis gida, 3 pientä porsasta, 3 kismalac, ja iso paha susi, és a nagy gonosz farkas. Ugye látjuk piente, pieni, az i helyére jön a te végződés, és porsas, ta végződés jön utána. Érdemes megtanulni kezdőknek a szótári alakot, nézzétek meg az erről szóló videót, hiszen a szótári alakban megtaláljátok a partitívust, így nem kell gondolkodni azon, hogy az adott szó után melyik végződést kell illeszteni. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy hasznos volt ez a videó, és folytatni fogjuk majd a későbbiekben a partitívus használatát, ahogy haladunk előre a nyelven, de bevezetésnek ennyit gondoltam. Kiitos kun katsoit videón. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Hyvää opiskelua! Jó tanulást! Moi moi! Sziasztok!